Tisztelt nézőink! Őriz a Magyar Televízió archívuma egy olyan Antall József interjút, amit sose láthattak, hallhattak nézőink. Annak idején 1990. szeptemberében egy tévéelnöki döntés következtében nem szólalhatott meg a képernyőn. Pedig az Antall kormány első 100 napja után, az önkormányzati választások előtt a felvétel a tanúság rá, a miniszterelnök megszólította a magyar népet. Pontos, elemző, meleg, bizalmat kérő és bizalmat adó szavakkal. De valami furcsa politikai szándék közéjük állt. A felvétel ma is jóval több, mint valamiféle történelmi kuriózum. Érvényessége máig hatol, és talán utólag is segíthet bennünket a megértésben, eligazodásban. Nem csak Antall József személyiségét illetően, hanem saját sorsunkban is. Tudom azt, hogy mérhetetlen nehézségek. Tudom azt, hogy súlyos anyagi gondok nehezednek a magyar családokra. Tudom azt, hogy milyen keserű az infláció, milyen nehézségeket jelent az, hogy nem tudja megvenni igen gyakran sok család, sok idős nyugdíjas a létfenntartáshoz szükséges, legfontosabb árucikkeket. Mindezt tudjuk, és nekünk nem kell semmiféle erőszakos eszközzel, nem kell semmiféle különleges módszerrel közvetíteni hozzánk ezeket a híreszteléseket, ezeket a tényeket. Tisztában vagyunk vele. Azt hiszem, nekünk, magyaroknak arra kell gondolni, mindahogy sokszor történelem során, hogy mi van körülöttünk. Nem árt, ha összetudjuk hasonlítani a szomszédországok helyzetével. Nem árt, ha egy kicsit a határainkon túl is nézünk. Gyakran minket vádoltak azzal, hogy csak befelé fordulunk, csak valamiféle hungarocentrikus szemlélettel a magyar problémákból indulunk ki. Nem erről van szó. Azt kell látni, hogy mi történt ebben az egész térségben, mi történt abban a táborban, amelyiket a Szovjetunió vezetésével az elmúlt évtizedekben teremtettek meg körülöttünk. Nem egyszerűen magyar problémáról, nem egyszerűen Magyarország belső válságáról van szó, hanem egy világrendszernek a kríziséről, és bennünket egy világrendszer részeként ér most ez a rendkívül súlyos válság. A Szovjetunióban teljes gazdasági, társadalmi, politikai, nemzetiségi ellentétek, válságok vannak. Ez azt jelenti, hogy a Szovjetunió, amelyik a legfontosabb, a legjelentősebb kereskedelmi partnerünk volt az elmúlt évtizedekben, amelyik az egész magyar gazdasági életnek a szerkezetét meghatározta, amelyik egy olyan modellt kényszerített ránk, ha úgy tetszik, amelyik ennek a szovjet, illetve KGST piacnak a részévé tette az országot, összeomlott, vagy összeomlóban van. De ugyanígy összeomlottak a körülöttünk lévő országok. Láthatjuk a lengyel, a cseh, a román, a bulgár példát, sőt, láthatjuk Jugoszlávia belső nehézségeit. És láthatjuk a Német Demokratikus Köztársaság egykori területét, a mai egységes Németország keleti felét, hogy milyen súlyos problémákkal, milyen súlyos nehézségekkel küszködik, akkor, amikor Németország keleti fele eddig is élvezte közvetve a Német Szövetségi Köztársaság támogatását, sőt, afféle lappangó, rejtett tagja volt bizonyos értelemben az európai közös piacnak. Mindenütt, mindenhol súlyos válságban vannak ezek az országok, nem csak Magyarországon, és ilyen körülmények között
nem mondhatunk mást, hogy ennek a válságnak, ennek a súlyos helyzetnek természetesen Magyarország is a részese. Ez az a örökség, amelyiket annyiszor emlegetnek, és amelyiknek az emlegetése sokak számára ma már ürügynek tűnik, sokan már nem szívesen hallják ezt az örökséget, úgy gondolják, hogy ne beszéljünk a múltról, beszéljünk a jelenről és a jövőről. De nem tudunk a jelenről beszélni, mert ez az örökség nem a múlt, ez az örökség a mi jelenünk. És sajnos ez az örökség, ez a jelen határozza meg a jövő nehézségeit. El kell mondani azt, hogy Magyarország gazdasági struktúrája egy olyan elavult, olyan szerkezetet jelent, ami egyszerűen a 20. század végén nem képes a világgal lépést tartani, mint ahogy a Szovjetunió összeomlása, a Szovjetunió súlyos belső válsága és annak a következménye, hogy a Szovjetunió nem volt képes lépést tartani a nyugati világgal, a fejlett ipari országokkal. Magyarország az elmúlt évtizedekben 20 milliárdos adósságot halmozott fel. Ebből a 20 milliárdos adósságból a tényleges befektetés alig több mint 4 milliárd dollár. A többi az előttünk görgetett adósság, a kamatok, az újabb hitelfelvételekből származik. Ilyen körülmények között kell nekünk ezzel a súlyos válsággal megküzdeni. Magyarországon az adósság mellé újabb és újabb nem várt nehézségek jöttek. Azt jelenti, hogy nem tudtuk a magyar infrastruktúrát kiépíteni. Amikor ezt a hatalmas adósságot megcsináltuk, akkor nem tudtuk felépíteni ebből a modern közlekedési rendszerünket, a telefonhálózatunkat, az iskolarendszerünket, mindazt, amit egy megújuló gazdasághoz, mint eszközt, mint húzóerőt biztosítani kell. Ez nem történt meg, és most Magyarország válsága azért is súlyos, mert komoly hiányosságaink vannak ezen a téren. De azt is el kell mondani, és nyíltan ki kell mondani, hogy Magyarország az elmúlt évtizedekben jobb állapotban élt a magyar lakosság, jobb állapotban volt az ország, mint amit a megtermelt javak után, mint amit gazdasági eredményei alapján biztosíthatott volna magának. Most viszont egy új helyzet állt elő, bedugultak ezek a források, feléltük a tartalékainkat, és megkaptuk azt az örökséget, amelyik a felhalmozott adósságokból áll, az elavult iparszerkezetből, és ehhez jönnek azok az újabb és újabb csapások, amit elszenvedünk azáltal, hogy szomszédaink összeomlottak, hogy a szovjet piac kevesebbet tud felvenni, lecsökkent az ipari termelésünk 10%-kal, de ez azt is jelenti, hogy egyes iparágakban akár 30%-os csökkenésre mutathatunk rá, és ilyen körülmények között kell nekünk továbbra is előre haladni. De arról is beszélhetnék, hogy az elavult ipari szerkezet, az elavult gépkocsipark, az ipari termelésünk szerkezete kétszer-háromszor annyi energiát emészt föl, mint egy modern ipari ország. Mi tehát sokkal több energiát fogyasztunk el, mint amennyit a megtermelt értékek alapján indokoltnak tekinthetünk. Tehát ezt bárki egyszerűen ellenőrizheti, ha megnézi azt, hogy mit fogyaszt egy nyugati kiskocsi, vagy mit fogyaszt a magyar autótulajdonosok birtokában lévő használt, előregedett autópark,
de ugyanezt el lehet mondani gyárainkról, üzemeinkről. Nekünk viszont ez az energia mennyiség, amit felélünk, nagyon súlyos gondokat okoz az egész országban, az egész nemzetgazdaságban. Azt hiszem, hogy itt kell arról is szólni, hogy mit jelent Magyarország számára az olaj áremelkedés, mit jelent a kialakult helyzet. Két tényezőre kell rámutatni. Az egyik, hogy a Szovjetunió csak a 80%-ára tett ígéretet az ezévi megrendeléseink leszállításán. A másik oldalon, amit pótolnunk kell, azt egy világpiacon megemelkedett ár mellett kell pótolni. Tehát ez is azt jelenti, hogy az ország gazdasági életét súlyos károk érik az elkövetkező időben, és súlyos károk érték eddig is. Ugyanakkor önmagában véve csak arról nem beszélhetünk, hogy Magyarországon csak a katasztrófa, csak a csapások, csak az elavult iparszerkezet lenne a miénk. Éppen ezért, amikor feltárjuk azt, és senki soha nem titkolta, hogy milyen súlyos örökséget vettünk át, milyen súlyos állapotban van az ország, akkor nem érthetünk egyet azokkal, akik akár pártpolitikai érdekből, akár bármilyen más, ha úgy tetszik, személyi vagy egyéb hatalmi érdekből próbálják a lakosságot véglegesen elkedvetleníteni, a kormányzat ellen fordítani, azok ellen a politikai erők ellen fordítani, akik mindent elkövetnek azért, hogy az ország egyensúlyban maradjon, azért, hogy megőrizhessük nemzetgazdaságunkat, megőrizhessük egyáltalán az ország biztonságát. Szeretném azt hangsúlyozni, hogy amikor arról beszélünk, hogy Magyarországon az állami tulajdon és az elavult iparszerkezet milyen károkat okoz, amikor arról beszélünk, hogy a KGST mit jelent az országnak, és milyen súlyosan érinti a helyzetünket, akkor arról is kell szólni, amiről a külföldiek, a külföldi gazdasági szakemberek, a külföldi politikusok azt mondják, Magyarország az egész kelet-közép-európai térség, az egykori kommunista országok legígéretesebb országa. Vajon miért mondják, és miért Magyarországon ez a pessimizmus, és miért hangsúlyozzák itt politikai erők, miért hangsúlyozzák a nyilvánosság előtt, miért szinte kéjelegve, örömmel adnak hírt minden negatívumról egyesek, amikor a mérvadó gazdasági körök, a mérvadó pénzügyi körök, mérvadó politikai körök, kormányok pozitív jelenségekről beszélnek, és méltatják a magyar fejlődést. Azt hiszem, elég, ha bárki az elhangzott kormánynyilatkozatokat meghallgatja. Elég, ha tudomást szerez arról, hogy mit írnak mérvadó helyen rólunk, és mit mondanak, akkor világos, hogy nem pesszimista vélemény van rólunk a jövőt illetően. Biztatónak tartják Magyarországon a kis- és középvállalkozásoknak a terjedését. Magyarországon nyugodtan azt lehet mondani, hogy az egész kelet-európai térségbe befektetett külföldi tőkének az 50%-a Magyarországon történt. Vajon azok a nyugati országok, azok a nyugati pénzügyi körök, akik Magyarországot alkalmasnak látják erre, azok, akik megkülönböztetnek bennünket a környező államoktól,
azok mind ostobák lennének, azoknak nincs saját önös érdeke. Naponta találkozom a nemzetközi bankvilág, a nemzetközi üzleti körök képviselőivel, vezető államférfiakkal, és mindazok biztatónak ítélik meg Magyarország jövőjét. Hát akkor miért jó az, hogy meglévő súlyos helyzetünkben még keserűséget akarunk belesújkolni ebbe az országba, ebbe a közvéleménybe? Nyugodtan azt lehet mondani, hogy mi alatt arról huhognak, hogy Magyarországon a mezőgazdaság teljes tönkremenetel előtt áll. Akkor, amikor tényleges problémák vannak az aszályban, amikor ennek érdekében mindent elkövetünk, hogy behozzunk takarmányt és a legkedvezőbb feltételek között. Naponta vagyunk érintkezésben európai és más nemzetközi szervezetekkel, pénzügyi körökkel, hogy elérjük Magyarországra a kedvezményes takarmány behozatalt. Ilyen körülmények között ma kaptam a hivatalos tájékoztatást a Földművelésügyi Minisztériummal, 20-30% közötti arányban jobb idén a földek megművelése, mint tavaly hasonló időszakban. Ez azt jelenti, hogy a magyar parasztság, amelyik 1944-ben is vetett, akkor, amikor a háború, a front közeledett, az most is tisztában van, és az agrárszakembereink most is tisztában vannak nyilvánvalóan azzal, hogy el kell végezni az őszi munkákat. És az a kérdés, hogy a privatizáció, a földkérdés megoldása hogyan fog alakulni, az nem érintheti a mezőgazdasági munkák elvégzése, mert a mezőgazdaságban mindig annak kell aratnia, aki elvetette. Ennek következtében, ha bármi történik, és a Magyarországgyűlés bármilyen jellegű törvényt fog elfogadni a magyar földkérdés megoldására, az biztos, hogy senkinek, akár közösségnek, akár egyénnek nem lehet olyan kára, hogy a befektetett munkáját és a befektetett értékeket ne kapná vissza. De ezt tudja a magyar nép, akkor ne próbáljuk azt is belésújkolni és terjeszteni rólunk, hogy nem folyt, nem dolgoznak, és katasztrófa készül a mezőgazdaságban. De szólhatnék másról is. Szólhatok arról, hogy Magyarországon a privatizáció terén, a kisvállalkozások terén, és mindazokon a területeken, ahol a gazdasági élet fellendüléséről beszélünk, milyen komoly eredmények van. Az állami vagyonügynökség, amelyik tulajdonképpen állami vagyonalapot is jelent, amelyik forgalomba hozza azokat az állami tulajdonban lévő vállalatokat, gyors előrehaladást végez. Felmértük, és igen nagy a jelentkező Magyarországon a magyar vállalatok megvásárlása érdekében. Ennek a technikáját, metodikáját kidolgoztuk. Kérdem, miért mondhatja bárki reánk azt, hogy mi nem megfelelő gyorsasággal hajtjuk végre a privatizációt? A brit miniszterelnök asszony nem sorolható éppen az állami tulajdon védelmezői és a privatizáció ellenfelei közé. Ő maga jelentette ki, hogy megítélése szerint Magyarországon a privatizáció folyamata jól halad. Mit képzelnek egyesek, hogy milyen tempóban lehet privatizálni? Nagy-Britanniában néhány ágazat volt állami tulajdonban, és évekig tartott a privatizáció végrehajtása. Ugyanezt mondta a francia pénzügyminiszter, vagy a korábbi francia államosított ipar privatizálója. Legutóbb a német gazdasági államtitkár nyilatkozott arról,
hogy a kormány privatizációs politikája megfelelő, korszerű, mind tempójában, mind jellegében. Tehát mindezek azt mutatják, hogy a kormányzatnak ez a tevékenysége igenis elismerésre talál. Ezzel egyidejűleg nekünk meg kell tenni a megfelelő pénzügyi intézkedéseket. Biztosítani kell ehhez a megfelelő fedezetet, biztosítanunk kell azt is ezzel egyidejűleg, hogy meglegyenek a piac, a kialakuló piacgazdaság, amit mi tudatosan éppen a német Erhard professzor és gazdasági miniszter tanításai alapján szociális piacgazdaságnak nevezünk. Olyan szociális intézkedéseket kell ezzel párhuzamosan tenni, amelyik biztosítja nem csak a piacgazdaság intézményrendszerének a kiépítését, kezdve a tőzsdétől a bankrendszerig, és mindazokat az intézményeket, amelyek ugyanúgy hozzá tartoznak, mint ahogy a politikai rendszerekhez hozzá tartozik a parlament vagy a kormányzat. Mindezt ki kell alakítani. Ki kell nekünk alakítani azt is, hogy biztosítani tudjuk a monopóliumok lebontását. Biztosítani tudjuk a megfelelő verseny kialakulását. Hiszen a piacgazdaság versenyfeltételek nélkül semmit sem ér, csak a versenyfeltételek biztosítása, annak jogi rendezése teszi azt lehetővé, hogy lenyomjuk az árakat, és ez hozzájárul természetesen az infláció csökkentéséhez is. De nekünk figyelembe kell venni a költségvetést is. Egy állam költségvetése törvényel van szabályozva. Tehát az, ami ma Magyarország költségvetése 1990-ben, az, amit az előző parlament elfogadott, és ami reánk nézve is kötelező. Míg az előző kormány az előző esztendőben 54 milliárd forint deficitet csinálhatott, addig a mi kormányunk 10 milliárd deficitet csinálhat csak, mert a Nemzetközi Valuta Alappal kötött megállapodás ezt írja elő, de ez a saját érdekünk is. Ez viszont azt jelenti, hogy ha nem kötjük ezt meg, és ha nem tartjuk meg, akkor Magyarország finanszírozása lehetetlenné válik, nincsenek további, nem vagyunk továbbiakban hitelképesek, tehát nekünk ezt meg kell tartani. Ha pedig ezt meg kell tartani, azt jelenti, hogy a költségvetés nem léphető túl, és a költségvetés keretek nem tágíthatók gumiként. Ezt azért kell elmondani, mert akármelyik foglalkozási ágról, akármelyik társadalmi rétegről, akármelyik ágazatról van szó, mindenkinek jogos az igénye, mindenki alul fizetett. Minden foglalkozási ág, ha összehasonlítást végzünk, akkor hátrányban van a fejlett országokhoz képest, de önmagunkhoz képest is. Ezt senki nem vonja kétségbe. De itt az a kérdés, hogy van-e miből túllépni? Nincs. Egyszerűen jelenleg erre nincs lehetőség, és a jövő évi költségvetés összeállításakor is figyelemmel kell erre lenni. Éppen ezért a legnagyobb felelőtlenség, aki politikai célok érdekében kihasználja gazdasági helyzetünk következtében kialakuló szociális feszültségeinket. Higgyék el, hogy ez egy olyan kormány, és nyugodtan mondhatom, hogy a kormánykoalíció mindenképpen érzékeny szociálisan, érzékeny a tekintetben, hogy mi mindent elkövetnénk, hogy az emberek életszínvonalát emeljük, és minél többet juttassunk. De az, hogy felelőtlenül a pénzügyi egyensúly felbomblasztásával érjük ezt el, csak inflációhoz vezethet. Ha ez még tovább fokozódik, akkor teljesen hiába való a további béremelés,
hiába valók lennének azok a juttatások. Mi a társadalmi problémák ismeretével, a feszültségek figyelembevételével követünk el mindent annak érdekében, egyrészt, hogy az legelesettebbeket megmentsük, hogy kifeszítsük a szociális hálót, hogy a munkanélküliség, amelyiknek bekövetkezte, valóban elkerülhetetlen. De hogy a munkanélküliek részére biztosítani tudjuk a munkanélküli segélyt, és biztosítani tudjuk az átképzést. De ha egyes csoport érdekek, egyes társadalmi rétegek részére olyan külön kedvezményeket adnánk, vagy egyáltalán tudnánk adni, akkor azzal még semmit nem érnénk el. Az egyetlen utunk az, hogy olyan kitörési pontokra koncentráljunk a gazdasági fejlődésben, amelyik lehetővé teszi, hogy a magyar gazdasági életet fellendíthessük. Ennek érdekében biztosítani kell azt, hogy növeljük a magángazdaságok számát, a vállalkozásokat. Ennek érdekében teremtjük meg az egzisztencia alapot külföldi tőke bevonásával. Azt hiszem, hogy aki tisztában van azzal, hogy ahhoz, hogy Magyarországra a nyugati üzleti körök bejöjjenek, ahhoz, hogy a működő tőke bejöjjön, ahhoz, hogy fellendítsük Magyarország gazdasági életét, ahhoz elsősorban arra van szükség, hogy Magyarország iránt bizalom legyen. A bizalmat meg kell nyerni, és nyugodtan állíthatom, hogy soha olyan bizalom Magyarország iránt nem volt, mint ma. Vezető kormány, vezető ipari, vezető gazdasági hatalmak kormányai tekintenek ránk bizalommal. Az üzleti körök teljes bizalommal nézik az országot, és hisznek abban, hogy a kormány, amelyiket ugyan vádoltak azzal, hogy nincs programja, és ezt terjesztették rólunk, ezt akkor is megteszik, ha könyv alakban kiadott kormánya van, könyv alakban kiadott programja van a kormányzatnak, megnyerte a bizalmat. Nyugodtan állíthatjuk, hogy mind üzleti körökben, mind bankokban, mind pedig a különböző politikai erőknél osztatlan bizalmat élvez Magyarország. Kérdem, miért kell akkor belülről nekünk magunknak lejáratni, aláásni ezt a bizalmat? Kinek az érdeke, hogy ez ellen küzdjenek? A másik, a bizalom mellett a stabilitás. Csak akkor lesz gazdasági kiemelkedés ebben az országban. Csak úgy lehetséges, hogy kitörjön ebből a válságból az ország, ha itt stabilitás van. Stabilitás nélkül nem lesz semmiféle felemelkedés. Nyugodtan állíthatom, ha nincs bizalom kívül és belül, és hogyha nincs gazdasági és politikai stabilitás Magyarországon, akkor elvesztünk. Márpedig ezt a stabilitást csak úgy lehet elérni, hogyha a tényleges lehetőségeinknek megfelelően a parlamentáris politika eszköztárát igénybe véve, parlamenti vitákkal, parlamenti munkával, de a társadalom egészének szolidaritásával és a fő kérdésekben való megegyezésével lehet csak ezt elérni. Mindazok, akik pártpolitikai célokból, bármilyen hatalmi vagy egyéni ambíciókból aláássák a stabilitást, azok az országot teszik ezzel tönkre. Éppen ezért azt kérem hogy legyenek irántunk bizalommal,
adják meg azt a lehetőséget, hogy a kapott feladatot végrehajtsuk, és ehhez stabilitást tudjunk biztosítani, mert mindenki, aki Magyarországot gazdasági szempontból kedvezően ítéli meg, arról biztosított, hogy a bizalmuk megvan a kormány iránt, bizalmuk megvan a jövőnk iránt. A kérdés, hogy a stabilitást fenn lehet-e tartani ebben az országban, és hogyha a stabilitást nem tudjuk fenntartani, mert akár sztrájkokra, akár demonstrációkra biztatnak pártpolitikai vagy hatalmi érdekekből, akkor azok az országot teszik tönkre. Én azt hiszem, hogy nyugodtan elmondhatom, hogy nemzeti közteherviselésre van szükség, arra, hogy mindenki türelemmel, egymás iránti szolidaritással segítse elő az előttünk álló feladatok végrehajtását, és ennek a válságnak az áthidalását. Nem kérek több bizalmat Magyarország népétől, mint amennyit az elmúlt időszakban és a jövőre vonatkozóan megkaptunk a világ vezető országainak kormányaitól, annyit, mint amennyivel a vezető üzleti körök és a bankkörök biztatják Magyarországot, hogy kilábolhat ebből a válságból, sőt, nyugodtan mondhatom, a legjobb eséllyel lábolhat ki. Az út addig nehéz lesz, sok megpróbáltatás vár ránk, és sok olyan keserű óra is következhet, amikor az elszenvedett hátrányok miatt keserűséget fogunk érezni, de ennek ellenére igenis van kiút, és a kormány ennek érdekében dolgozik, és mindent el fog követni. Köszönöm, hogy meghallgattak.